szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket itt a Dunavizén és a Budapest hajó fedélzetén. Az éjféli kiáltás úgy látszik, szokássá teszi, hogy vízre hívja a testvéreket. Nem azért szeretnénk benneteket itt a vízre hívni, a Dunára, hogy elringassunk benneteket, ahogy a víz hullámaival, hanem éppen ellenkezőleg, hogy fölébresszünk benneteket. Arról, hogy igazán valóban fölébredjetek, és ne csak fölébredt keresztények legyetek, hanem okos keresztények is, erről bízom abban, hogy Norbert Lit testvérünk fog gondoskodni, és tolmácsa Ötvös Ági. A felébresztéshez különösen nagyon nagy szükségünk van valamennyiünknek. A környezetünk, a körülményeink és az események mind a hazánkban, mind szerte a világban most olyan lázas sietséggel zajlanak, hogy sokan elveszítik a tekintetüket. A tekintetüket, a látásukat arról a lényegről, ami egy kereszténynek a legfontosabb az életében, az Úr Jézus Krisztusról. Arról a tényről, hogy az Úr Jézus visszajövetele igen közel van. És nagyon közel van. Mint ahogyan Jézus a földi útjának vége felé már csak példabeszédekben beszélt, és felhívta a tanítványai, a hívői figyelmét, a hívők figyelmét, hogy az idők komolyak, és vegyük mindezt nagyon-nagyon komolyan mi is. Észre kell vennünk, hogy ezek a jelek, melyeket ma megtapasztalhatunk, egyenesen az Úrtól jön a mi figyelmeztetésünkre. Hát így köszöntelek benneteket, és szeretném, ha felfrissülést kaphatnánk az egész mai szolgálatból, amelyet itt elénk van, minden adott hozzá, a lelki, a testi körülmények, a víz, a friss levegő, a jó idő, az aranyos testvérek, és a sok aranyos testvérek közül szeretnék nektek valakit bemutatni. Ez az aranyos testvér, akit nekünk nagyon kedves, a mi szívünknek, vállalták a szolgálatot a mai napra, és kettesével, ugye az egyiket már említettem, Norbert Lit testvérem, akik nincs egy-két órája, hogy megérkeztek Romániából, nem csak Erdély területen, hanem román misszióban is végeztek szolgálatot, és kettesével mennek, mint ahogy az Úr Jézus is kiküldte a tanítványokat. Hát ez a társa, Jonathan Margó, aki ott ül a férjem mellett, itt az első helyen, és szeretném, hogyha őt szeretettel köszöntenétek. A másik, akit nagyon szeretnék itt köszönteni közöttünk, az azt hiszem, hogy most igen, el van bújva. Igen, itt van elbújva, a dicsőítést vállalta, és azt nagyon szépen köszönöm Lacinak, csak a keresztnében nem tévedtem, csak a családi névben, tehát nem Prozsák Laci, hanem helyette Csiszer Laci vállalta a szolgálatot. Azon kevés zenészek közé tartozik, aki, elmondhatom, az csúnyán hangzik, nem pénzért, hanem szívből, az Úr iránti végtelen nagy szeretetből énekel. Úgyhogy köszönöm szépen nektek ezt a dicsőítést. A dicsőítés nem csak a zenében van, az én meglátásom szerint, dicsőítés az is, ha imádkozunk, ha Isten tiszteletet hallgatunk. Mint szarvas, ős víz forrásra, szomi az ég lelkem rá, Jézus. Vágyolom az élő Isten, hogy mehessen hozzám. Értsünk egyszer én lelkem, hisz Hálát
Szeretnénk néhány hirdetést nektek elmondani. Most van egy különleges akciónk, az éjféli kiáltás és a Hírek Izraelből folyóiratunk. Most egy olyan lehetőséget kínálunk a számotokra, hogyha valakinek megrendelitek, vagy ha nektek még nem jár, de még valakinek megrendelitek, akkor ez a folyóiratot ebben az évben ingyenesen tudjuk nektek küldeni. Itt az asztalon lesz, éljetek ezzel, szükség van az evangéliumra, szükség van arra, hogy egyre jobban megerősödjünk. Ez az újság segít benneteket eligazodni, nem csak az Isten igéi között, de arra is rámutat, amely körülöttünk lévő eseményeket helyesen tudjátok értékelni. Keressétek a tiszta igét, és a tiszta igét ezen az újságon keresztül is olvashatjátok. Éljetek ezzel a lehetőséggel. Egy másik csodálatos könyvről beszélni, János evangéliuma alapján a 9 csodajel. 9 csodajel a János evangéliumában. Jézus ezeken a csodákon keresztül üzen nekünk ma is. Még nem telt be az idő, de közel van. János azt a feladatot kapta a Szentlélektől, hogy egy egészen más, kiegészítő módon közvetítse az evangéliumot. Ő sokat nem említ abból, ami a többi evangéliumban szerepel, és fordítva sok olyan dolgot bemutat, amit az előző 3 evangéliumban nem olvashatunk. Ő tisztább módon állítja elénk az örök Isten fiát. Az ő evangéliumának kulcsszava a hit. János evangéliuma összesen 9 csodát ír le. 7 Jézus feltámadása előtt, a 8. maga a feltámadás. A 9. csoda Jézus feltámadása után történt. Ha ezeket a csodákat egymás utáni sorrendben szemléljük, az lesz a benyomásunk, hogy mind profétikus erővel bír. Isten mindennek, amit Jézus tesz, üdvtörténeti jelentőséget tulajdonít. Reggel elvitték a tóhoz, este visszahozták, esetleg élelmet is adtak neki, de aki valóban segítségére lehetett volna, olyan nem volt. Sok szövegrész olyan, mint a kirakós játék, amelyek egy összképet mutatnak Isten ügytervéről. A puzzle darabjai csodálatos képpé állnak össze. Norbert Lied 9 csodajel János evangéliumában kiadja az éjféli kiáltás misszió. Megvásárolható a webáruházunkban, vagy személyesen a misszióban. Akinek van füle, hallja. Kedves testvérek, szeretnék egy könyvet én most itt személyesen bemutatni nektek, bár ez a könyv nem új. Ez a könyv Izrael állam 50. megalakulásának 50. évfordulójára jelent meg Norbert Lied testvérünktől, a zsidó állam a világ botrányától a világ szükségszerűségéig a címe, és azért is aktuális ez, mert azt láthatjuk a világban és itthon is, hogy az antiszemitizmus egyáltalán nem csökken, sőt, mi több, ahogy a végidők felé haladunk, egyre erősebbé válik. Ez a könyv tulajdonképpen azt mutatja be, hogy a zsidó állam megalakulása nem véletlen műve, hanem az Isten üdvtörténetébe beletartozik,
és így válik szükségszerűségé. Szükségszerűségé nekünk hívőknek is, és Isten népének is. Most épp hallottam Jonatántól, hogy a téma, a mai témája az lesz, hogy Izrael, mely mértékadó a számunkra. Tehát Izrael miért fontos a világ történelemben, és miért fontos az üdvtörténet szempontjából. Ez a könyv nagyon érdekes témákat tartalmaz. Többek között az utolsó út Jeruzsálembe, egy vesző, mely a jövőbe mutat, Jeruzsálem az isteni hatalom bizonyítéka, ami valóban a csillagokban áll, az utolsó akadálytól a legszebb célig, az ő visszajövetelének órája. Ott a könyves asztalnál megtaláljátok, és ha valakinek még nincs meg, akkor vegyétek meg. Köszönöm szépen. Oh, hallelujah.
A következő dologba kezdtünk bele. Egy segélyhívás érkezett az éjféli kiáltás misszióhoz. Elég nehéz volt úgy megoldanunk, hogy meg is tudjuk értetni a testvérekkel. Igyekeztünk képies formában. Én gondolom, ti majd rá fogtok jönni, miért. Csörögről érkezett hozzánk egy olyan segélykérés, hogy szeretnék az ottani cigány emberek ilyen papír és forgácsból tüzelőt készíteni. Adjunk nekik egy lehetőséget arra, hogy saját maguk elő tudják állítani. Tehát mi papírgyűjtésbe kezdtünk, és arra kérjük a testvéreket az ő kérésükre, hogy holnap után, tehát hétfőn és kedden az éjféli kiáltás misszió címére a Palóc utca 2-be lehet hozni újságokat, újságpapírokat, kartont nem, azért, hogy biztosítsuk ezáltal a saját munkájukkal, ők pontosabban maguknak biztosítják a téli tüzelőjüket. Nem pénzt kérünk most erre a célra, hanem egyszerűen csak papírokat. Szeretnék a Mózes 4. könyvéből felolvasni. A 6. fejezet 24-től 26-ig. Tehát 4 Mózes 6. Der Herr segne dich und behüte dich, der Herr lasse sein Angesicht über dir leuchten und sei dir gnädig, der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Wir wollen noch beten zusammen. Imádkozzunk még együtt. Vater im Himmel, in Jesu Namen danken wir dir, dass wir hier sein dürfen in der Gewissheit, dass du gegenwärtig bist. Mennyei édesatyánk, az Úr Jézus nevében köszönjük neked, hogy itt együtt lehetünk abban a bizonyosságban, hogy te itt vagy közöttünk. Danke für die Gnade, dass wir uns so frei versammeln dürfen unter deinem Wort, unter deinem prophetischen Wort. Köszönjük neked azt a kegyelmet, hogy olyan szabadon összejöhetünk a te igéd és a te proféciáid mellett. Danke, dass du Norbert segnest in der Verkündigung, aber auch hilfst mit dem Übersetzen. Köszönjük neked, hogy Norbertet meg fogod áldani az ige hirdetés során és a tolmácsolást is. Dass wir verstehen, was du uns sagen willst. Hogy megérthessük azt, hogy te mit akarsz nekünk mondani. Dass wir wachsen in der Erkenntnis von dir, tiefer hineinkommen in dein Wort. Hogy a te igédet egyre jobban megérthessük és növekedhessünk benne. Danke, dass du uns segnest. Köszönjük, hogy megáldasz minket. Amen. Amen. Fodor Gusztáv vagyok, református lelkipásztor, a gyülekezeteimmel jöttem, hiszen vannak itt Tisza Szent Imréről és vannak itt Tisza Dezsről. Számunkra ez a fajta nyitás egy kicsit Izraelre, meg nyitás afelé, hogy megértsük azt, hogy Isten mit tanít a Bibliában, a Biblia mit mond Izraelről, Izrael szeretetéről. Ez egy kicsit, megmondom őszintén, a református egyház számára egy kicsit még új tanítás, de egy kicsikét úgy érzem, hogy talán Isten lehet, hogy engem is fel fog abban használni, hogy egy kicsikét az alvó történelmi egyházakat talán lehet, hogy fel tudjuk rázni, és meg tudjuk nekik mutatni Isten kegyelméből, Isten ígé alapján, hogy Isten mit tanít Izraellel kapcsolatban, hiszen ez nagyon-nagyon fontos, helyesen látni Isten igéjét. Én most egy kicsit tesztelni szeretném a testvéreknek a Biblia ismeretét, de nem büszkeséggel, hanem alázattal, mivel tudom azt, hogy nagyon sok olyan testvérünk van itt, akik szerintem sokkal, de sokkal jobban ismerik a Bibliát, mint talán, mint én is, és nagyon sok olyan testvért ismerek, aki számomra példakép a hitben. Ugye egy kicsit az éjfélről szeretnék beszélni, hiszen nagyon sokan, nagyon sok ember, nagyon sok testvérünknek kicsikét problémája van a missziónak a nevével, hiszen ugye éjféli kiáltás, és azok az emberek, akik talán frissen megtértek, azok egy picikét félnek attól, hogy éjfél, valami sejtelmes, valami sötét, valami félelmetes dolgokat várnak éjfélkor. Egy picikét nagyon röviden végig akarok menni azon, hogy a Bibliában milyen dolgok történtek éjfélkor, és megértjük azt, hogy nem kell félni
a nevünktől, sőt büszkén kell erről beszélni, hiszen nagyon-nagyon komoly dolgok, Isten számára nagyon fontos dolgok történtek éjfélkor. Az első és legnagyobb történés, ami éjfélkor történt, ez nem más, mint a 2 Mózes 12-ben a Páska báránynak az elrendelése. Mikor vonult át Egyiptomon Istennek a pusztító angyala? Éjfélkor. Isten, mint az igaz bíró, elégtételt kapott az elég kerülő vér által, amely, mint a megváltásnak az engesztelő vére, elzárta az utat az ítélete előtt. A báránynak a vére tökéletes biztonságot adott, békességet és szabadulást szerzett a népnek. Az ajtófélfán lévő vér jel volt Isten számára. Kívül volt az ajtón. Testvérek, nem a bent lévőknek kellett látni a vért, a vér az Isten számára volt oda fölkenve a véres éjféli ajtófélfákra. És ez a páskabárány, ami Urunkról, Jézus Krisztusunknak a gyönyörűen ragyogó előképe. A vér védelme alatt belül a házban kell lennünk és tartózkodnunk. Aztán a másik ószövetségi nagyon komoly mondani valóval és profétikus elemekkel bíró kép az ószövetségben a Sámsonhoz kötődik. Ki emlékszik arra, hogy az ószövetségben Sámson mikor tépte ki Gázának az ajtaját az ajtófélfákkal együtt? Éjfélkor. Azt is éjfélkor tettük. Azt olvastuk, hogy a zárastól kiszakította az ajtófélfát, vállaira vette és felvitte azt a hegytetőre Hebrónnal szemben. Ahogyan megy föl Hebrónnal szemben a hegyre, ugye Hebrón azt jelenti, hogy a szövetségkötés helye, ahogyan viszi a hátán a fát, a kaput, a fa kaput, azt látjuk, kedves testvérek, hogy picikét Jézus Krisztusunknak, ami Urunknak, Jézusnak az előképe sejlik át Sámsonnak a profétikus személyén, még akkor is, hogyha tudjuk, hogy kicsikét sokszor ő is félre kacsingatott, hiszen a saját bűnei meggyengítették az ő küldetését. És Sámson az ő alázatával, bűnbánatával és önfeláldozó halálával Izraelnek a hősei közé került. Aztán ugorjunk egy nagyot az új szövetségbe, hiszen előttünk van egy gyönyörű történet, ahonnan gyakorlatilag a missziónknak a neve is került. Éjféli kiáltás. Melyik új szövetségi történethez kapcsolódik ez? A tíz szűz példázatához pontosan. A vőlegény váratlanul és szokatlan időben érkezett, jövetelét a követének az éjféli kiáltása jelezte előre. Ez az éjféli kiáltás a vőlegénynek a kegyelmét jelentette, kedves testvérek. És hogyha a vőlegény kiált éjfélkor, akkor ez ami vőlegényünknek, az Úr Jézus Krisztusunknak a kegyelmét jelenti. És a missziónknak nincs más üzenete, nincs más missziója, csak az, kedves testvérek, hogy kiáltsunk éjfélkor, hogy felébresszük azokat, akik alszanak, felébresszük, és a felébresztésben is kegyelem van, hogy el tudjanak készülni azok, akiknek van olaja a mécsesben. Aztán a Zsoltárok 119.62-ben azt olvassuk, hogy a Zsoltár író felkelt éjfélkor, hogy hálát adjon az Úrnak az igazságos döntéséért. Aztán az Abcsel 16.25-ben azt olvassuk, hogy Pál és Szilász a börtönben éjfélkor imádkoztak. Kedves testvérek, Isten ezt a szolgálatot bízta ránk, Isten ezt a szolgálatot helyezte a szívünkre, hogy kiáltsunk. Kiáltsunk ott, ahol vagyunk, függetlenül attól, hogy melyik felekezetben, melyik egyházban, melyik gyülekezetben vagyunk. Mi egy házban élünk,
Isten mindannyiunkat egy vérből teremtett, összetartozunk. Krisztusnak vagyunk, a Krisztus testének vagyunk a tagjai, és a mi dolgunk az, hogy éjfélkor is kiáltsunk. Isten adja, hogy ebben a küldetéstudatban mindannyian együtt erősödjünk. Köszönöm szépen a figyelmet! Őrhelyemre állok, s megállok a bástyán, s hallgatom, hogy mit szól Isten hangja hozzám. Úgy vágyom megállni előtte, úgy vágyom meglátni arcát. Sok vízzúgását, hallani hangját, igazságot szóló atyának szavát. Nagyon vágyom ma is megállni előtte, úgy vágyom meglátni arcát. Az Isten hangja hozzám, nagyon vágyom megállni előtte, úgy vágyom meglátni arcát. Nincs sok visszúgását, hallani hangját, örök igazságot szóló atyának szavát. Tekintetén ma is várjuk megállni előtted, Uram, várjuk meglátni arcát. Halleluja, meglátjuk majd egyszer őt. Jön ez a nap, s elváltozunk ábrázatára. Elváltozunk ábrázatára.
szent az Úr, bátor szívű zengünk neked, Uram. Halleluja, szent az Úr, a szívünk csak a tiéd. Halleluja, szent az Úr, szent az Úr, szent közöttünk, szent, szent közöttünk, az Úr, szent az Úr. Halleluja. Shalom. Shalom, shalom, Yerushalayim. Shalom, shalom, Yerushalayim. Shalom, shalom, Yerushalayim. Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Yerushalayim. Shalom, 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 shalom. Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Yerushalayim. Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 Yerushalayim. Ja, ich möchte Sie auch alle ganz herzlich begrüßen hier auf diesem Schiff. Én is nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket itt a hajón. Vielen Dank auch für die wunderschönen Lieder, die wir hören konnten, durften. Köszönöm azokat a csodálatos énekeket, amelyet hallhattunk. Und auch diese aufschlussreichen Worte von Gustav über Mitternachtsruf. És köszönöm Gustavnak a szavait, azokat a bátorító szavait az éjféli kiáltásról. Der Mitternachtsruf ist ja 1955 entstanden von dem Vater von Jonathan Malgo. Az éjféli kiáltás missziót 1955-ben Jonathan Malgo édesapja hozta létre. Und wollte gerne das prophetische Wort verkündigen. Ő a proféciai igéket szerette volna hirdetni. Und da hat sich gesagt, dieses Wort ist unser Leitfaden vom Missionswerk aus Matthäus 25:6. És azt mondta, hogy a Máté 25:6. verse, ami missziónknak a vezérfonala. Um Mitternacht war ein Rufen, siehe, der Bräutigam kommt, geht aus ihm entgegen.
hogy az éjfélkor kiáltás hallatszik, hogy a vőlegény közeledik, és menjetek eléje. Wir freuen uns sehr, dass wir dieses Missionswerk hier in Ungarn haben dürfen, dass der Herr uns die Grenzen erweitert hat. És nagyon örülünk annak, hogy Magyarországon is létezhet az éjféli kiáltás misszió. Und darum auch Dank an Laszlo und an Elisabeth und an ihr ganzes Team, die diese Arbeit hier so vorbildlich gestalten. És köszönjük így Erzsébetnek, Lászlónak és az ő csapatának, akik ezt a missziót ilyen példamutatóan végzik. Ja, wir wollen jetzt, es ist schon über Israel geredet worden und wunderschöne Lieder sind gesungen worden über Israel. Wir wollen uns jetzt auch ein bisschen Gedanken darüber machen. Ma már hallottunk egy kicsit Izraelről, csodálatos éneket is hallottunk Izraelről, és most szeretnénk néhány dologról komolyabban, részletesebben is elgondolkodni. Wir werden immer wieder gefragt, warum redet ihr überhaupt über Israel? Gyakran feltesszik nekünk azt a kérdést, hogy egyáltalán miért beszéltek Izraelről. Gestern Abend waren wir in einer Gemeinde in Rumänien und der Pastor frug dann, wie ist das möglich, dass ein Deutscher ausgerechnet so immer wieder über Israel spricht? Tegnap este Romániában voltunk egy gyülekezetbe, és ott a lelki pásztor megkérdezte tőlünk, hogy hogyan lehetséges egyáltalán az, hogy egy német ember pont Izraelről beszél. Wir haben auch ein Buch herausgegeben mit dem Titel Warum gerade Israel? Tehát ezt a könyvet is kiadtuk, amelynek az a címe, hogy miért éppen Izrael. Es liegt am Büchertisch aus. A könyves asztalnál ezt meg lehet venni. Israel ist ja tatsächlich in aller Munde. Mert Izrael valóban egy nagy csoda. Positiv und negativ, allerdings mehr negativ. Tehát pozitív és negatív értelemben is inkább negatív. Zum Beispiel hat Syrien, der syrische Präsident, jetzt gerade gesagt, wenn die Amerikaner uns angreifen, werden wir Israel angreifen. Például a szíriai helyzetre, ha gondolunk, a szíriai elnök azt mondta, hogyha megtámadják Amerika megtámadja Szíriát, akkor mi pedig megtámadjuk Izraelt. Warum tut man das? Warum will man Israel angreifen? De miért akarják ők megtámadni Izraelt? Die EU hat gerade ein Gesetz herausgegeben. Az Európai Unió egy törvényt adott ki. Dass sie keine Waren mehr von Israel beziehen wollen, die irgendwie aus den sogenannten besetzten Gebieten kommen. Tehát, hogy nem akarnak olyan termékeket behozni Európában, amelyek az úgynevezett elfoglalt területekről valók. Also man kann sich rumhören in allen Nachrichten, immer wieder ist Israel das Zentrum. Tehát, hogyha a híreket is halljuk, akkor Izrael mindig a középpontban van. Aber auch de akkor is in der Bibel. De a Bibliában is. Im Mund Gottes sozusagen. Úgy is fogalmazhatnánk, hogy Isten szájában. Für Gott spielt Israel eine große Rolle und darum sollte es auch für uns als Gemeinde Jesu eine große Rolle spielen. Isten számára Izrael nagyon fontos szerepet játszik, és ezért a mi számunkra is fontos szerepet kell, hogy játszon. Das Thema für heute Nachmittag soll deshalb lauten. Ezért a ma délutánunk témája a következő. Warum ist Israel wichtig? Hogy Izrael miért fontos? Was meinen Sie? Warum ist Israel wichtig? Mit gondoltok, hogy miért fontos Izrael? Ist doch ein kleines Land. Ez egy kis ország. Die Hauptstadt Jerusalem ist nicht zu vergleichen mit dem schönen Budapest, da fließt nicht so ein wunderschöner Fluss. Az ő fővárosuk Jeruzsálem nem összehasonlítható Budapesttel, nincs egy ilyen szép folyója. Und trotzdem és ennek ellenére legt Gott fest, dass dieses Land und Volk sehr wichtig ist. Warum? Isten kitart amellett, hogy ez az ország és ez a nép nagyon fontos. Es ist heilsgeschichtlich wichtig, das wissen wir. Az üdvtörténet szempontjából fontos, és ezt tudjuk. Und ich möchte nichts anderes tun, als heute Nachmittag vielleicht mal ganz kurz ein paar Bibelverse herausnehmen und die uns aufzeigen, dass Israel wichtig ist in den Augen Gottes und für die ganze Welt. És a ma délután nem szeretnék más tenni, mint hogy néhány igeversen keresztül megmutatni azt, hogy Izrael mennyire fontos Istennek és az egész világ számára is. Zum Beispiel, Sie könnten mal, wenn Sie eine Bibel dabei haben, vielleicht Psalm 102 aufschlagen. Hogyha itt
van nálatok a Biblia, akkor kinyithatjátok a 102. Zsoltárnál. Psalm 102 ist ja ein sogenannter messianischer Psalm. A 102. Zsoltár egy úgynevezett messiási Zsoltár. Messianische Psalmen sind immer Psalmen, die sich auf Jesus Christus beziehen, auf den Messias. A messiási Zsoltárok azok olyan Zsoltárok, amelyek mindig a messiásra, az Úr Jézusra vonatkoznak. Und die im Neuen Testament dann auch als solche bestätigt werden. És amelyeket az Új Szövetség is beigazolja, hogy ezek ilyen zsoltárok. Und so ist das mit Psalm 102 auch. Er ist ein messianischer Psalm. És a 102. zsoltár is egy ilyen zsoltár, egy ilyen messiási zsoltár. Und in Psalm 102 Vers 14 heißt es: A 102. zsoltár 14. versében az áll: Du wirst dich aufmachen und über Zion erbarmen. Indulj irgalomra Sion iránt. Denn es ist Zeit, dass du ihr Gnade erweist, die Stunde ist gekommen. Mert ideje, hogy megkegyelmezd neki, itt van már az ideje. Es ist Zeit, Gott, dass du wieder mit Israel anfängst. Hogy itt van az ideje annak, hogy Izraellel újra elkezdj valamit tenni. Woher wissen wir, wann diese Stunde gekommen ist, dass Gott Israel wieder Gnade erweist? És honnan tudjuk azt, hogy mikor van itt annak az ideje, annak az órája, hogy Isten kegyelmet tanúsít Izrael iránt? Die Antwort finden wir in Vers 17. Erre a választ a 17. versben találjuk meg. Wenn der Herr Zion gebaut hat. Amikor felépíti Siont az Úr. Und erschienen ist in seiner Herrlichkeit. És megjelenik dicsőségesen. Moment mal. Álljunk meg csak egy szóra. Ist das nicht verkehrt rumgeschrieben? Nem fordítva van ez megírva. Was meinen Sie? Mit gondoltok? Es müsste doch eigentlich heißen. Itt annak kéne állnia, hogy tulajdonképpen. Wenn der Herr in seiner Herrlichkeit erschienen ist. Tehát annak kéne itt állni, hogy amikor az Úr az ő dicsőségében megjelent. Und dann Zion wieder baut. És ezután Siont újra felépíti. Aber so steht das hier nicht. De itt nem így van. Hier steht. Itt az áll. Dass Gott zuerst Zion, das heißt Jerusalem, Israel wieder baut. Hogy Isten először Siont, tehát Izraelt, Jeruzsálemet felépíti. Und dass er danach erscheint in Herrlichkeit. És azután fog megjelenni dicsőségben. Sehen Sie, und das ist der Grund, warum Israel als Nation und Staat wieder wichtig ist. És ez az oka annak, amiért Izrael mint nép, mint állam nagyon fontos. Gott baut zuerst den jüdischen Staat. Isten először felépíti a zsidó államot. Er holt die Juden zurück aus aller Welt. A zsidókat összegyűjti az egész világról. Er führt sie wieder in ihre Heimat. Újra elvezeti őket a hazájukba. Er gibt ihnen das Land wieder. Visszaadja nekik az országukat. Und er gibt ihnen Jerusalem wieder. És Jeruzsálemet is visszaadja nekik. Damit wird Zion gebaut. Ezzel felépíti Siont, und vorbereitet, és felkészíti őket, dass der Messias Jesus Christus kommen kann in Herrlichkeit. Hogy a Messiás Jézus Krisztus dicsőségben eljöhessen. Und das ist ja das, was wir heute haben. És ez az, ami ma előttünk történik. Eigentlich ist alles bereitet, dass der Herr Jesus Christus wiederkommen kann. Tulajdonképpen minden elő van készítve arra, hogy az Úr Jézus Krisztus visszajöhessen. Der jüdische Staat ist wieder da, Zion ist gebaut. A zsidó állam létezik, Sion felépült. Und das weiß natürlich instinktív diese Welt auch. És ezt úgy érzi ez a világ is. Und die Welt wird, so sagt es die Bibel, regiert von dem Fürsten dieser Welt.
A Biblia azt mondja, hogy ezt a világot, ennek a világnak a fejedelmei irányítják. Und er ist natürlich dagegen, dass der Herr Jesus wiederkommt. És ő természetesen ellene vannak, hogy az Úr Jézus Krisztus visszajöjjön. Und darum ist die ganze Welt gegen diesen jüdischen Staat. És ezért az egész világ a zsidó állam ellen van. Er soll nicht existieren. Er darf nicht gebaut werden. Er muss zerstört werden. Ezt az országot, ezt a várost nem szabad felépíteni, nem szabad léteznie, el kell pusztítani. Damit der Herr nicht erscheint in Herrlichkeit. Hogy az Úr ne jelenhessen meg dicsőségben. Das Interessante an diesem Psalm 102 ist weiter. Ennek a 102. Zsoltárnak van még egy érdekessége. Und das zeigt gerade auch die Aktualität der Bibel. És ez megmutatja a Bibliának az aktualitását is. Dass das, was der Psalmist hier geschrieben hat, hogy az, amit a Zsoltár író itt leírt, das hat er gar nicht für seine Generation geschrieben. Ezt nem a saját nemzedékének írta le. Also nicht für die Juden, die lebten, als er auch lebte. Tehát nem azoknak a zsidóknak, akik akkor éltek, amikor ő is. Sondern für eine ganz andere Generation. Und das sagt er auch. Hanem egy egész másik generáció számára, és ezt ő le is írja. Er sagt in Vers 19, a 19. versben azt írja, das wird man aufschreiben für das spätere Geschlecht. Meg kell ezt írni a jövő nemzedékének. Und das Volk, das geschaffen werden soll, wird den Herrn loben. Hogy dicsérje az Urat, az újjáteremtett nép. Also er sagt, das wird das, was ich euch jetzt schreibe, inspiriert durch den Heiligen Geist. Tehát azt mondja, hogy amit én most nektek írok, amit a Szent Szellem ihletett. Das schreibe ich nieder für eine spätere, in der Ferne liegende, kommende Generation. Azt egy későbbi nemzedéknek írom le. Dann wird wieder ein Volk neu geschaffen. És akkor egy népet majd újra megteremt. Und die werden das erleben. És ők ezt át fogják élni. Und sie wissen ja. És ezt tudjátok. Das jüdische Volk hat den Staat verloren. A zsidó nép elvesztette az államát. Sie hat sozusagen die Nationalität verloren. Sie waren zerstreut in aller Welt. A nemzetségüket veszítették el, az egész világra szétszóródtak. Nach 1800 Jahren kamen sie zurück. 1800 év múlva visszatértek. Und 1948 in einer Nacht wurde eine neue Generation geschaffen, ein neues Geschlecht. És 1948-ban egy éjszaka alatt egy új nemzet jött létre. Also Zion ist gebaut. Tehát a Sion fel van építve. Ein neues Geschlecht der Juden ist im Staat geboren. És a zsidóknak egy új nemzedéke már ebben az államban született. Und darum kann der Herr wiederkommen in Herrlichkeit. És ezért az Úr a dicsőségében visszajöhet. Und darum sollten wir auch für dieses Volk sein. És ezért mi is ez a nép mellett kell, hogy legyünk. Israel ist wichtig, damit der Herr Jesus Christus zurückkehren kann. Israel fontos, hogy az Úr Jézus Krisztus visszajöhessen. Theodor Herzl, Sie wissen, wo der herkommt, ja? Theodor Herzl, ti tudjátok, hogy ő honnan származik. Er war ja Ungar. Ő egy magyar származású volt. Er hat in Budapest, glaube ich, studiert und die Schule besucht. Itt Budapesten végezte az egyetemet. Und er hat 50 Jahre vor der Staatsgründung Israels. És Izrael állam alapítása előtt 50 évvel. Hat er ein Buch geschrieben? Egy könyvet írt. Mit dem Titel Der Judenstaat. Amelynek az volt a címe, hogy a zsidó állam. Und da gab's den ja noch lange nicht, noch 50 Jahre nicht. Tehát ez 50 évvel az államalapítás előtt volt, ez az állam még egyáltalán nem létezett. Und in diesem Buch schreibt Theodor Herzl. És ebben a könyvben Herz Tivadar azt írja. Der Judenstaat ist ein Weltbedürfnis, folglich wird er entstehen. Hogy a zsidó állam az a világban egy szükséges dolog, és ezért létre fogják hozni. Das haben wir übrigens hier in diesem Buch, das ist Ihnen von Laszlo angeboten worden. Ez a könyv, amelyet már korábban ajánlottunk, ebben a könyvben erről lehet olvasni. Da haben wir das auch verfasst. És ebben ezt leírtuk.
Der Judenstaat ist ein Weltbedürfnis. Tehát a világnak szüksége van a zsidó államra. Also wird er entstehen. Létre fog jönni. Das war wie eine prophetische Aussage. És ez olyan volt, mint egy profécia. Und tatsächlich 50 Jahre später ist der Judenstaat entstanden. És így is történt, 50 évvel később létrejött a zsidó állam. Weil er notwendig ist für dieser Welt. Mivel szükséges ennek a világnak a számára. Nicht in sich selbst oder aus sich heraus oder für sich selbst. Nem önmagáért van szükség erre az országra. Sondern nur deshalb, weil der Herr der Herrlichkeit seine Rückkehr mit der Existenz dieses Volkes verbunden hat. Hanem azért, mert Isten az ő visszajövetelét ebben a népnek a létével kötötte össze. Und darum ist es uns auch als Missionswerk so wichtig, immer wieder darauf aufmerksam zu machen. Ezért a mi missziónk számára is ez nagyon fontos, hogy újra meg újra felhívjuk erre az emberek figyelmét. Hört mal, der Israel ist wichtig für die Rückkehr Jesus und Jesus kommt. Figyeljetek, Izrael nagyon fontos az Úr Jézus visszajövetele szempontjából. Jesus ist der Christus der Heiden, aber auch der Messias der Juden. Jézus Krisztus ő a pogányoknak a megváltója, de a zsidóknak a messiása is. Und er bleibt der Messias der Juden. És ő a zsidók messiása marad. Das hat nicht aufgehört. Ez nem szűnt meg. Sie wissen, wie die Bibel beginnt? Tudjátok, hogy hogy kezdődik a Biblia? Das Neue Testament beginnt. Hogy kezdődik az Új Szövetség? Was sagt der erste Vers im Neuen Testament? Mi áll az Új Szövetség első versében? Jesu Christi, des Sohnes Davids, des Sohnes Abrahams. Hogy Jézus Krisztusnak, a Dávid fiának, az Ábrahám fiának nemzetségkönyve. So beginnt das Neue Testament. Így kezdődik az Új Szövetség. Das ist die Geschichte Jesu Christi, der ein Sohn Dávids ist. Ez a Jézus Krisztusnak a története, aki Dávidnak a fia. Gott hat es dem David einmal versprochen, hat gesagt, von dir wird eines Tages ein Sohn kommen, der wird der Herrscher der Welt werden. Isten ezt megígérte már Dávidnak, és azt mondta, hogy a te utódaid közül lesz majd az, aki uralkodik ezen a világon. Es gibt etliche Juden, die sich durch diesen Vers bekehrt haben. Nagyon sok zsidó ember van, akik ez a vers miatt tértek meg. Sie haben gesagt, was? Azt mondták, hogy mi is áll itt? Der Christus der Nationen, dieser Christus der Heiden. A nemzeteknek, a pogányoknak a Krisztusa. Das ist der Sohn Davids? Ő Dávidnak a fia. Dann ist das ja für mich wichtig. Akkor ez az én számomra is fontos. Und dann haben die das Matthäus-Evangelium gelesen und sind zum Glauben gekommen. És ezután elolvasták a Máté evangéliumát, és hitre jutottak. Also das Neue Testament besteht mit der Bestätigung, Jesus ist der Sohn Davids. Tehát az Új Szövetség azzal a verssel kezdődik, amely megerősíti azt, hogy az Úr Jézus Krisztus Dávidnak a fia. Und dann ist Jesus geboren worden. És ezután az Úr Jézus megszületett. Und als er in Bethlehem geboren worden ist, da ist sein Stern erschienen am Himmel. Und die Weisen aus dem Morgenland haben das gesehen. És amikor Betlehemben megszületett, az égen egy csillag jelent meg, és a bölcsek ezt látták. Und dann kommen die Weisen aus dem Morgenland nach Israel und sagen, és akkor a keleti bölcsek elmennek Izraelbe, és azt mondják, wo ist der König der Juden? Wir haben seinen Stern gesehen. Megkérdezik, hogy hol van a zsidó királya? Mi láttuk az ő csillagát. Er ist der Sohn Davids. Ő Dávidnak a fia. Und somit der König der Juden. És így a zsidók királya. Und als er geboren wurde, erschien sein Stern. És amikor ő megszületett, akkor megjelent az ő csillaga. So beginnt das Neue Testament. Így kezdődik az Új Szövetség. Und nun, wie hört das Neue Testament auf? És hogy fejeződik be az Új Szövetség? Mit der Offenbarung. A Jelenések könyvével. Mit der Offenbarung Kapitel 22. A Jelenések könyvének a 22. fejezetével.
Und die Offenbarung zeigt uns die Endgeschichte Gottes mit dieser Welt. És a jelenések könyve megmutatja nekünk, hogy mi lesz a vége ennek a világnak. Und im letzten Kapitel der Offenbarung Kapitel 22. És a utolsó fejezetben, a jelenések könyve 22. fejezetében redet der Herr Jesus über sich selbst. Az Úr Jézus önmagáról beszél. Und sagt. És azt mondja. In Kapitel 22 Vers 16. A 22. vers 16. versében. Ich bin die Wurzel Davids, der leuchtende Morgenstern. Én vagyok Dávid gyökere és új hajtása, a fényes hajnalcsillag. Siehe, ich komme bald. És én hamar eljövök. Das Neue Testament beginnt mit dem Sohn Davids und dem Stern. Az új szövetség a Dávid fiával kezdődik és a csillaggal. Und das Neue Testament hört mit dem Sohn Davids auf, der wiederkommt und wieder in Verbindung steht mit einem Stern. És az új szövetség Dávid fiával fejeződik be, és aki majd újra eljön és az ő csillagával. Da hat sich nichts geändert. Semmi nem változott. Jesus ist und bleibt der König der Juden. Jézus a zsidók királya volt és az is marad. Wer von Ihnen hat schon mal die Offenbarung gelesen? Ki az, aki közületek már olvasta a jelenések könyvét? Das letzte Buch der Bibel. A Biblia utolsó könyvét. Für viele ist es sehr kompliziert, nicht wahr? Sokak számára ez egy nagyon bonyolult könyv, nem igaz? Ist auch nicht so einfach auszulegen. Nem olyan egyszerű ezt megmagyarázni. Aber ich glaube, eins verstehen wir alle. De úgy gondolom, hogy egy dolgot mindannyian megértünk. Das letzte Buch der Bibel ist wieder voll jüdischer Bezüge, wie das Alte Testament. Hogy a Biblia utolsó könyvében, a jelenések könyvében nagyon sok zsidó hivatkozás van. Úgy, mint az Ószövetségben. Im letzten Buch der Bibel, der Offenbarung geht es wieder Israel. A Biblia utolsó könyvében, a jelenések könyvében megint Izraelről van szó. Es geht auf einmal wieder das jüdische Volk, nicht mehr die Gemeinde Jesu Christi. Egyszer csak megint a zsidó népről van szó, nem Jézus Krisztus gyülekezetéről. Das zeigt uns also, dass Israel für Gott wichtig ist und dass kurz bevor der Herr Jesus Christus wiederkommt, dieses Volk wieder da sein muss. És ez megmutatja, hogy a nép, a zsidó nép nagyon fontos Isten számára, és röviddel azelőtt, ahogy ő visszajön majd, ennek a népnek jelen kell lennie. Im letzten Buch der Bibel lesen wir auf einmal von 144.000 versiegelten Juden aus den 12 Stämmen. Ebben a könyvben olvashatunk 144.000 elpecsételt emberről a 12 törzsből. In der Offenbarung lesen wir darüber, dass Jerusalem wieder im Zentrum steht. És arról is olvasunk, hogy újra Jeruzsálem lesz a központ. Der Tempel wird sogar wieder erwähnt in der Offenbarung. Jelenések könyvében újra megemlítik a templomot. Es treten zwei jüdische Zeugen auf, die in Jerusalem das Evangelium verkündigen. Két zsidó tanú lép majd fel, akik Jeruzsálemben az evangéliumot hirdetik. Die dreieinhalb Jahre Trübsal sind die Trübsal, die der jüdische Prophet Daniel schon verkündigt hat. És a három és fél év nyomorúság az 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 időszak, amit már Dániel proféta is megjövendölt. Der Erzengel Michael tritt wieder in Erscheinung in der Offenbarung Kapitel 12. Mihály arkangyal is újra előkerül a 12. fejezetben. Und der Engel sagte seinerzeit dem Propheten Daniel, Michael ist der Engel, der für dein Volk dasteht. És Dánielnek azt mondja, hogy a Mihály arkangyal az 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 angyal, aki melletted van, ezt mondja a zsidó népnek. Und weil in den Ereignissen der Offenbarung das jüdische Volk wieder das Zentrum ist. És mivel a jelenések könyvének a történéseiben a zsidó nép van a központban. Tritt auch der Erzengel Michael wieder in Erscheinung. És ezért Mihály arkangyalnak újra meg kell jelennie. Dann sieht der Prophet Johannes sieht ein Zeichen am Himmel. És akkor János egy jelet lát az égen. Er sieht eine Frau bekleidet mit der Sonne und der Mond unter ihren Füßen.
egy asszonyt lát, aki napba öltözött. Und diese Frau gebiert einen Sohn. És ez az asszony egy fiat szül. Und dieser Sohn wird später in den Himmel geholt von Gott. És Isten ezt a fiút később magával viszi a mennybe. Ja, was ist das für ein Zeichen, was Johannes da sieht? Milyen jelet lát itt János? Er sieht nicht die Jungfrau Maria. Nem Máriát látja. Er sieht das jüdische Volk. Hanem a zsidó népet látja. Denn das jüdische Volk war im Alten Testament die Frau Gottes sozusagen, ja? Mert az Ószövetségben a zsidó nép úgy is mondhatnánk, hogy Isten asszonya volt. Und das jüdische Volk hat uns Jesus Christus gebracht. Dafür war das wichtig. És azért volt fontos, mert a zsidó nép hozta nekünk Jézust. Und das jüdische Volk ist wieder wichtig, wenn Jesus zurückkommt. És a zsidó nép újra fontos lesz, amikor az Úr Jézus visszajön. Und das mit dieser Frau nicht Maria gemeint ist, wird dann auch noch an weiteren Dingen detailliert sichtbar. És még az, hogy ez az asszony, ez nem a nem Mária volt, ez még sok más részletben is megnyilvánul. Denn Offenbarung Kapitel 12 verkündigt, wie diese Frau Israel von dem Drachen verfolgt wird. Mert a 12. fejezetben azt láthatjuk, ahogy ezt az asszonyt a sárkány üldözi. Also die ganze Welt gegen dieses jüdische Volk sein wird. Tehát az egész világ a zsidó nép ellen lesz. Und wie dann diese Frau in die Wüste flieht und von Gott beschützt wird. És ez a nép újra a pusztába fog menekülni, ahol Isten védi meg. Für 3,5 Jahre. 3,5 évre. Das bezieht sich nicht auf Maria, das bezieht sich auf Israel. Ez nem Máriára vonatkozik, hanem Izraelre. Dann sehen wir in der Offenbarung wieder auf den Berg Zion. A jelenések könyvében újra láthatjuk Sion hegyét. Und wie der Herr zurückkommt, das Lamm Gottes auf den Berg Zion und sein Volk rettet. Ahogy Isten báránya újra visszajön a Sion hegyén és megmenti az ő népét. Also kurz und bündig, es geht in der Offenbarung um alle noch ausstehenden Erfüllungen alttestamentlicher Prophezeiungen. Tehát itt az Ószövetség, a jelenések könyvében olyan proféciák beteljesedéséről van szó, amelyekről az Ószövetségben olvashatunk. Ich habe sie eben gefragt, wer von Ihnen die Offenbarung schon einmal gelesen hat. Az előbb feltettem azt a kérdést, hogy ki az, aki közületek már olvasta a jelenések könyvét. Anscheinend noch nicht alle. Úgy tűnik, hogy nem mindenki. Sollten Sie unbedingt mal tun, auch wenn Sie nicht so viel verstehen. Mindenképpen olvassátok, akkor is, hogyha nem sok mindent értetek belőle. Ich habe einen Bekannten in München. Van Münchenben egy ismerősöm. Der saß, ich glaube, 11 Jahre im Gefängnis. 11 évig volt börtönben. Wegen Raubüberfällen und so weiter und so fort. Rablások miatt. Und nach 11 Jahren kam aus dem Gefängnis. 11 év múlván kijött a börtönből. Und besuchte eine frühere Freundin, die auch im Gefängnis war und bereits entlassen. És meglátogatta egy korábbi barátnőjét, aki szintén börtönben volt. Und diese junge Frau hatte in der Zwischenzeit zu Jesus Christus als ihrem Erlöser gefunden. És ez a fiatal nő ez az időközben megtalálta az ő megváltóját, Jézus Krisztust. Und die hat diesem Bekannten dann eine Bibel geschenkt. És ez az asszony ennek a ismerősének, barátjának adott egy Bibliát. Und mit dieser Bibel ist er nach Hause gegangen. Ezzel a Bibliával hazament. Und hat ausgerechnet angefangen zu lesen in der Offenbarung. És pont a jelenések könyvét kezdte el olvasni. Er hat abends angefangen und als die Sonne aufging morgens, da war er mit der Offenbarung fertig. Este elkezdte olvasni, és reggel, amikor a nap felkelt, akkor befejezte. Er war nass geschwitzt. Izzadt olvasás közben. Und dann hat er sich hingekniet in seinem Zimmer und gebetet. És az olvasás után letérdelt az ő szobájában és imádkozott. Und dann hat er gesagt, Gott. És azt mondta, hogy Istenem. Ich habe überhaupt nichts verstanden, was in diesem Buch steht. Én egyáltalán semmit nem értettem, ami ebben a könyvben áll. Aber wenn das stimmt, was da drin steht. De hogyha mindez igaz, ami ebben a könyvben le van írva. Und wenn das kommt, was da drin steht. És hogyha mindez bekövetkezik majd, ami ebben a könyvben le van írva. Dann brauche ich dich. Ich bitte dich, rette mich. Akkor szükségem van rá, és kér rád, és kérlek, hogy ments meg engem. Und heute ist dieser Mann ein vorbildlicher Christ. És ez az ember ma egy példás keresztény.
Lesen Sie die Offenbarung. Olvassátok a jelenések könyvét. Und wenn Sie sie lesen, és hogyha olvassátok, dann werden Sie feststellen, die Offenbarung, die klingt fast wie das Alte Testament. Akkor az az érzésetek lesz majd, hogy a jelenések könyve úgy hangzik, mint az Ószövetség. Warum? Miért? Weil sie so jüdisch ist. Mert annyira egy zsidó könyv. Aber damit hört das Neue Testament auf. De ez az Új Szövetségnek a vége. Wissen Sie, wie viel Zitate es in der Offenbarung gibt, die aus dem Alten Testament kommen? És tudjátok, hogy hány idézet van a jelenések könyvében az Ószövetségből? Was schätzen Sie? Mit gondoltok, mit satszoltok, hogy hány van? 50? 50. Zitate aus dem Alten Testament in der Offenbarung? Tehát 50 idézet esetleg a jelenések könyvében az Ószövetségből. Wer schätzt mehr? Ki az, aki többre gondol, több mint 50? Ki az, aki kevesebbet gondol, kevesebb mint 50? Vielleicht 150? Talán 150? Mehr? Több? Vielleicht 200? Talán 200. Mehr als 200 Zitate in der Offenbarung aus dem Alten Testament? Tehát több mint 200 idézet lehet a jelenések könyvében az Ószövetségből. Wer schätzt mehr? Ki az, aki még többre gondol, mint 200? Zwei Personen. Ketten vannak. Na gut, ich sag's Ihnen. Über 400. Most ezt elárulom, több mint 400. Im letzten Buch des Neuen Testamentes finden Sie über 400 Zitate aus dem Alten Testament. Tehát az Új Szövetségnek az utolsó könyvében, a jelenések könyvében több mint 400 idézetet találhatunk az Ószövetségből. Wissen Sie, was das bedeutet? Tudjátok, hogy ez mit jelent? Dass Gott in der Offenbarung wieder an Israel anknüpft. Hogy a jelenések könyvében Isten az Izraellel kapcsolatot teremt. Und dass er alles erfüllen wird, was die Propheten im Alten Testament über die Geschichte der Zukunft Israels gesagt haben. És hogy mindent be fog teljesíteni, amit az Ószövetségben Izrael jövőjéről megjövendőlt. Und darum ist Israel wichtig. És ezért Izrael nagyon fontos. Und wir leben in dieser Generation, die wir das jüdische Volk im jüdischen Land wieder vor Augen haben und die ganze Welt regt sich über diesen Staat auf. És mi ebben a nemzedékben élünk, amikor előttünk létrejött Izrael és az egész világ dühöng emiatt. Die Bühne wird bereitet für die letzten Ereignisse, die in der Offenbarung geschrieben werden. És minden elő lesz készítve arra, hogy beteljesedhessenek az utolsó események, amelyekről a jelenések könyvében olvasunk. Und so wenige wollen es verstehen. És olyan kevesen vannak, akik ezt meg akarják érteni. Aber wir merken doch schon die Unruhen im Nahen Osten, in Syrien, Ägypten, in allem. De érezzük azt, hogy milyen nyugtalanság van a Közel-Keleten, Szíriában, Egyiptomban. Der ganze Aufbruch der islamischen Welt. Hogy az egész iszlám világ forrong. Und mittendrin der jüdische Staat. És ezek közepén ott van a zsidó állam. Wir leben in einer so hochaktuellen Zeit. Egy annyira aktuális időszakban élünk. Warum ist denn dieser jüdische Staat noch wichtig? És miért fontos még ez a zsidó állam? Eben, wir haben gesagt, weil da der Herr Jesus zurückkommt, also muss er ja da sein, der Staat. Tehát, mert hogy az Úr Jézus Krisztus ott fog visszajönni, tehát ennek az államnak léteznie kell. Herr Jesus kommt ja nicht nach Budapest zurück. Az Úr Jézus nem Budapestre fog visszajönni. Sondern nach Jerusalem. Hanem Jeruzsálembe. Ja, aber wenn Jerusalem nicht den Juden gehört. De hogyha Jeruzsálem nem a zsidóké. Wenn die Juden zerstreut sind in der ganzen Welt. Hogyha a zsidók szétszóradtak az egész világon. Wenn sie kein eigenes Land haben. Ha nincsen saját országuk. Ja, wo soll der Herr dann zurückkommen? Akkor hol jöjjön vissza az Úr? Am Ende des Lebens unseres Herrn Jesus. Az Urunknak az élete végén. Da saß er vor den Toren Jerusalems. Jeruzsálem kapui előtt ült. Und da hat er über Jerusalem geweint. És Jeruzsálem miatt sírt. Weil sie nicht an ihn geglaubt haben. Azért, mert nem hittek ő benne.
Und dann hat er ihnen was prophezeit. És akkor egy proféciát mondott nekik. Er hat ihnen gesagt. Azt mondta. Euer Haus wird euch wüst gelassen werden. A ti házaitok majd elnéptelenednek. Und ihr werdet mich von jetzt an nicht mehr sehen. És mostantól fogva nem fogtok látni engem. Bis ihr sprecht. Amíg azt nem mondjátok. Gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn. Hogy áldott legyen, aki jön az Úrnak nevében. Und ihr Lieben, das ist so passiert. És ez így, ez történt. Jesus ist am Kreuz gestorben. Az Úr Jézus a kereszten meghalt. Er ist auferstanden aus den Toten. Ő föltámadt a halottak közül. Danach hat er sich nur noch den Jüngern gezeigt, nicht mehr dem Volk. És ezután már csak a tanítványoknak mutatkozott meg, és a népnek nem. Ihr werdet mich von jetzt an nicht mehr sehen. Mostantól fogva nem fogtok látni engem. Und dann ist er gen Himmel gefahren. És ekkor felment a mennybe. Und dann hat er aber gesagt, bis ihr sprecht. De ezután azt is mondta nekik, hogy amíg azt nem mondjátok. Gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn. Áldott legyen, aki az Úr nevében jön. Israel ist dann zerstört worden. Ezután Izraelt lerombolták. Die Juden zerstreut in alle Welt. A zsidók szétszóradtak az egész világra. Ich wiederhole mich, dann sind sie wieder zurückgekommen. Most ismétlem magam, de azután ők visszatértek az országukba. Jetzt ist der Staat wieder da. Most ez az állam újra létezik. Und jetzt ist eigentlich auch die Situation gegeben, dass sie sagen können, gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn. És tulajdonképpen fennáll az a helyzet, hogy ők mondhatnák, hogy áldott legyen, aki jön az Úrnak nevében. Und dann hat der Herr noch etwas gesagt. De az Úr ezután még valamit mondott. Er hat gesagt, dass alle 12 Stämme wieder zu Hause sein werden. Azt mondta, hogy mind a 12 törzs újra otthon lesz. In Matthäus Kapitel 24. A Máté 24-ben. Sagt der Herr in Vers 30 und Vers 31. A Máté 24-ben azt mondja az Úr. Und dann wird das Zeichen des Sohnes des Menschen. És akkor feltűnik az emberfiának jele az égen. Akkor jajga. Und dann werden wehklagen, wörtlich heißt es, alle Stämme des Landes. Akkor jajgat a föld minden népe, szó szerint aznak kéne itt állnia, hogy minden törzse. Und sie werden den Sohn des Menschen kommen sehen in Wolken des Himmels und mit großer Herrlichkeit. És meglátják az emberfiát eljönni az ég felhőin nagy hatalommal és dicsőséggel. Alle 12 Stämme. Mind a 12 törzs. Das jüdische Volk aus der ganzen Welt. A zsidó, az egész világról a zsidó nép. Wird wieder zu Hause sein. Újra otthon lesz. Und wenn der Messias zurückkehrt. És amikor a Messiás visszamegy. Wird das ganze Volk sich an die Brust schlagen. Akkor visszajön, akkor az egész nép veri majd a mellkasát. Und sie werden erkennen. És fel fogják ismerni. Er ist es ja doch gewesen. Hogy mégis ő volt ez. Er ist der Messias. Ő a Messiás. Sie werden wehklagen. Jajgatni fognak. Und der Prophet Zacharia sagt, wie und warum sie wehklagen werden. És Zakariás proféta azt is elmondja, hogy miért és hogyan fognak jajgatni. Er sagt, sie werden wehklagen, wie man klagt um einen eingeborenen Sohn. Hát úgy fognak jajgatni, mint valaki az egyszülött fiáért jajgat. Und sie werden bitterlich über ihn weinen. És keserűen fognak sírni miatta. Mit großer Klage in Jerusalem. És nagy jajgatásokkal Jeruzsálemben. Wissen Sie, was die Juden erkennen werden, die 12 Stämme, wenn der Herr zurückkommt? És tudjátok, hogy a 12 törzs, a zsidók mit fognak felismerni, amikor az Úr Jézus újra eljön? Sie werden erkennen, er war ja der eingeborene Sohn. Fel fogják ismerni, hogy ő volt az egyszülött fiú.
Und wir haben ihn damals nicht erkannt. És régen, akkoriban nem ismertük meg fel őt. Wir haben ihn damals nicht gewollt. Nem akartuk őt. Wir haben ihn von uns gestoßen. Eltaszítottuk őt magunktól. Und jetzt kommt er zurück. És most visszajön. Und rettet uns aus der Trübsal. És megment minket a nyomorúságból. Und dann tun sie Buße. És akkor bűnbánatot fognak tartani. Und sie werden sich bekehren. És meg fognak térni. Israel ist wichtig. Israel fontos. Israel ist maßgebend. Israel példát mutat. Und das ist auch das Geheimnis, liebe Geschwister. És ez a titka is annak, dass man Israel nicht auslöschen kann. Hogy Izraelt nem lehet egyszerűen kiirtani. Viele Völker haben das versucht. Sok nép megpróbálta ezt. Am Schluss haben es die Nationalsozialisten versucht im Holocaust. Utoljára a nemzeti szocialisták próbálták ezt meg a holokauszt idején. Und dann, als der jüdische Staat gerade geboren war, noch ein Baby war. És akkor, amikor a zsidó állam éppen, hogy megszületett, még egy kisbaba volt. Da hat sich die ganze islamische Welt aufgemacht und gegen Israel Krieg zu machen und sie zu vernichten. Akkor az egész iszlám világ felkelt és Izrael ellen vonult. Es ist ihnen nicht gelungen. De nem sikerült nekik. Israel ist gewachsen und moderner geworden und Demokratie. Izrael csak növekedett, egyre csak növekedett, modernebb lett, demokrácia alakult ki. Gott hat ihnen jetzt sogar Gaspipelines gegeben, ja, oder Gasfunde gegeben im Mittelmeer. Most azt is láthatjuk, hogy gázt is találtak Izrael földjénél. Israel scheint unbezwingbar. Úgy tűnik, hogy Izraelt nem lehet legyőzni. So ein kleines Land. Egy ilyen kicsi ország. Und mit so viel Feinden drumherum. És körülötte rengeteg ellenség. Warum ist das so? Miért van ez így? Jesus kommt zurück. Mert az Úr Jézus visszajön. Die biblische Prophetie ist wahr. A bibliai proféciák igazak. Wir können Gott vertrauen. Bízhatunk Istenben. Wir können ihm glauben. Hihetünk benne. Er kommt in dieses Land zurück. Ő, és hihetünk abban, hogy ő ebben az országban visszajön. Ich bitte Sie. Én most kérlek titeket. Beten Sie für Israel. Imádkozzatok Izraelért. Aber auch für die Feinde. Wir sind ja Christen, wir beten auch für die Feinde. De az ő ellenségeikért is. Mi hívő keresztények vagyunk, és mi imádkozunk az ellenségekért is. Beten Sie, dass der Herr bald zurückkommt. Imádkozzatok azért, hogy az Úr hamar visszajöjjön. Er sagt nämlich, dann wird er Frieden machen zwischen Ägypten, Israel und Syrien. Mert azt mondta, hogy akkor ő majd békét teremt Izrael, Egyiptom és Szíria között. Und dann werden diese drei, Ägypten, Syrien und Israel miteinander ein Segen auf der Erde sein. És akkor ez a három ország, Izrael, Egyiptom és Szíria együtt áldás lesznek ott a földön. Beten Sie dafür, dass das bald geschieht. Imádkozzatok azért, hogy ez hamar megtörténjen. Und noch etwas. És még valamit. Befassen Sie sich mit der biblischen Prophetie. Foglalkozzatok a bibliai proféciákkal. Petrus sagt, ihr tut gut darauf zu achten. És Péter azt mondta, hogy jól teszitek, hogyha figyeltek a proféciai szóra. Auf das völlig gewisse prophetische Wort. A teljesen megbízható proféciai szóra. Ich habe Ihnen ein Beispiel gegeben. Egy példát már most bemutattam nektek. Für die Zuverlässigkeit der Prophetie. Hogy mennyire megbízható a profécia. Psalm 102. A 102. Zsoltár. Zuerst wird Zion gebaut. Hogy először felépíti Siont. Dann kommt der Herr in Herrlichkeit. És utána jön el az Úr dicsőségben. Ich wünsche Ihnen Gottes Segen. Azt kívánom, hogy Isten áldjon meg benneteket. Amen. Amen. Ich möchte, danke schön. Ich möchte noch ein Gebet sprechen. Szeretnék most még imádkozni. Himmlischer Vater. Mennyei édesatyánk. Wir danken dir für dein wunderbares Wort. Köszönjük a te csodálatos igédet.
Damit hast du uns einen Anker in unsere Hände gegeben. És ezzel egy biztonságot adtál a mi kezünkbe. Ein Fundament für unser Leben. Egy alapot a mi életünk számára. Eine lebendige Hoffnung für die Zukunft. Egy élő reménységet a jövőre nézve. Wir wollen dir glauben. Mi akarunk neked hinni. Wir bitten dich, Herr Jesus Christus, komme bald. És kérünk téged, Úr Jézus, hogy jöjj el hamar. Wir warten schon so lange. Már olyan régóta várunk. Bitte hilf du doch in dieser schweren Situation im Nahen Osten. És most segíts a Közel-Keleten ebben a nehéz helyzetben. Komm und bringe deinen Frieden. Jöjj, és te hozd el a te békességedet. Und gib uns als deiner Gemeinde den Mut. És add nekünk, mint a te gyülekezetednek a bátorságot. Für dein Wort einzustehen. Hogy kiálljunk a te igéd mellett. Dein Evangelium zu verkündigen. Hirdessük az evangéliumot. Und auch für dein Volk Israel einzustehen. És a te néped mellett is kiálljunk. Dass wir in deinem Namen segnen. Hogy a te nevedben megáld őket. Aber bitte gib auch deinen Frieden, Syrien, Herr, und auch Ägypten. De kérjünk, hogy add a te békességedet Szíriának és Egyiptomnak is. Das beten wir in Jesu Namen. Az Úr Jézus nevében kérünk. Amen. Amen. Köszönöm. Mondom, hogy vidám már teszem a szívüket, hogy örvend a szelet a bánatok helyen. Vidám már teszem a szívüket, hogy örvend a szelet a bánatok helyen. Vidám már teszem a szívüket, hogy örvend a szelet a bánatok helyen. Vidám már teszem a szívüket, hogy örvend a szelet a bánatok helyen.